Sok szeretettel köszöntelek benneteket, én Schiller Márt vagyok, és a Schiller TV tesztre készebb mostani adásában az Opel Movano furgon verzióját fogom nektek bemutatni. Az Opel Movano története egészen 1998-ig nyúlik vissza, amikor is az első és a második generáció mindvégig a Renault Masternek volt a testvérmodellje, és 2021 óta, amióta a harmadik generációja megjelent ennek az autónak, azóta pedig a Fiat Ducatóval testvérkedik. Lévén, hogy a Movano az az Opelnak a legnagyobb haszonjárműve, ebből többféle kivitelt kaphatunk. Egyrészt van belőle a furgon, van belőle az alváz, illetve a gyárilag platóval érkező verzió, ami egyébként billenős is. Ezekből az alvázból, illetve a platósból van szimpla és dupla kabinos verzió is. A Movano hosszúsága 5, illetve 6,4 méter között változik verziótól függően, a tengelytávja is ehhez alkalmazkodik, 3, illetve 4 méter között alakul, a magassága pedig 2,3 és 2,8 méter között változhat. A Movano terhelhetősége kiviteltől függően 850 és 2100 kg között alakul. A furgon rakterének a mérete 8 és 17 köbméter között változik, a hosszúsága az pedig 2,5 és 4 méter között alakulhat, így akár 5 euróraklapot is egymás mellé tudunk stokizni, a belső magassága pedig 1,6 és 2,2 méter között változik. Az Opel Movanoval 3 tonnát tudunk maximum fékezetten vontatni. A Movano motorizáltságát nézve egy viszonylag egyszerű szerkezet, ugyanis egyedül egy 2,2 literes, 4 hengeres dízeles erőforrással rendelhető, amihez 6 fokozatú manuális váltó dukál. Ebből van 120 lóerős verzió, az csak és kizárólag a furgonban érhető el, 140, illetve 165 lóerőssel rendelkezik még az autó, 8 és 9,7 liter között ígéri a fogyasztását. A Movano-nak a belseje az viszonylag funkcionális, hiszen mégiscsak egy munkás autóban ülünk. Ugyanakkor például infotainment tekintetében ebbe az autóba is rendelhető telefontükrözéssel érintőképernyős kijelző, ami 7 colos adott esetben, illetve ami szerintem nagyon fontos egy munkás autónál is, amivel jellemzően ugye nagyobb távokat is meg szoktak tenni, főleg ekkora méretben, az a vezetéstámogató rendszereknek a sokszínűsége, ugyanis most már ezekben az autókban is elérhető az adaptív tempomat, a vészfékasszisztens, a holtérfigyelő, a sávtartás figyelmeztető, ez mind-mind olyan fontos extra, amivel még biztonságosabbak lehetnek az utak, hiszen adott esetben az autó is vigyáz helyettünk ránk. Munkásautó révén ebben az autóban számtalan tárolórekeszt találhatunk. Egyrészt itt a középső ülés előtt is van, aminél azért azt fontos megemlítenem, hogy ez nem a megszokott kicsi méretű középső ülés, hanem itt azért van bőven helytér, akár egy hosszabb úton is azt gondolom, hogy itt középen is el tud ücsörögni bárki kényelmesen. Illetve, ha nem ül itt senki, akkor van egy kis tárolási lehetőségünk és papírtartónk, valamint számtalan kesztyűtartó és apró rekesz bújik el itt nekünk össze-vissza, úgyhogy összességében praktikus és funkcionális a Movano-nak a belső tere. Nagyon köszönöm, hogy velünk tartottatok, hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, találkozunk minden második kedden este 7 órakor, sziasztok!